nekem nagyon nem tetszett, az az, hogy megkérdezték, hogy kik vannak benne. Ugye azzal promózták az egészet az elején, hogy teljes válszélességgel támogatják és mögött állnak az egyesületek, akikkel eddig beszélt, de amikor rá lett kérdezve, hogy oké, akkor mégis kicsodák, annyit mondott, hogy hát neki nincs arra felhatalmazása, hogy őket megemlítse. Ki a akar egy olyan szövetségbe tartozni, ahol nem vállalják föl az alapítók a saját nevüket? Na, erről ennyit. Sport is ugye erre épül, ugye a többi sportág erre épül, a fair play szellemére épül a többi sportág, még ha maga a háború nem is, de ha megnézzük, ugye sajnos most a szomszédunkban van egy háború. Azért szoktam kapni olyan videókat napi szinten a frontról, ahol látok olyanokat, amikor hiába ellenfelek ott a küzdő felek a harctéren, de embernek tekintik az ellenfelet. Mi van? Tehát akármennyire eldurvult például a háború, és ott egy éles helyzetről beszélünk, azért ott is megpróbálnak embernek maradni. Egy picit, hogyha ezzel a sporttal az embereket neveljük, és a fiainkat, az utódjainkat Ember, ez egy játék. Ne keverjük már bele a háborút. Mi az? van szabályozva, de a németeknél egyébként maga a fegyverhasználati törvény is teljesen túl van szabályozva. Erre most jöttek rá egyébként, tehát ott is majd most fogják majd kicsit könnyíteni a dolgokat, ugye itt a migráns válság, meg az egyéb ilyen, ugye hallottuk, hogy milyen dolgok történtek ugye Németországban, ugye terrortámadások. Uh-huh. Azt is most fogják majd felülértékelni, mert Kell mondanom bármit is. Meredek dolgokat állított az úriember, volt itt a jogi szakzsargontól elkezdve rendőrség, hadsereg, orosz-ukrán háború, migránsok, minden. Csak pont, hogy Airsoft nem. De mindegy. Ott voltam a cseten is, azért nézem most vissza, mert mondom az 56 percből nekem úgy jött le, hogy ez az ember nem mondott semmit. Most is kétszer-háromszor vissza kell néznem egy bizonyos részletet ahhoz, hogy megértsem, hogy amúgy mit szeretne mondani, mert elfedi a mondani valót, és kitér a kérdés elől. Elkalandozik egy másik irányba. Az egy másik dolog, hogy a cégét azt nem nagyon tudta még erre az egy szűk egy órára sem letenni. Szerintem ez tiszteletlen. Én is dohányzom, de hogyha van valami olyan, akkor azért leveszem vagy kiveszem a számból a cigit. Ennyi erővel nézhettem volna este M1-et is.